Egy dolgot akarok még megcsinálni most, és az, hogy a szárnyvégeken a túllógó szegélyzsinórt azt levágom, és leolvasztom a levágott végét. A középen, a gerincnél a szegélyzsinór rögzítését azt nem biztos, hogy ugyanígy fogom hagyni, de az biztos, hogy ennél több kilógó szegélyzsinórra a gerincnél nem lesz szükségem. A fórumon az okosoktól egyébként egyrészt azt a tanácsot kaptam, hogy sokféleképpen lehet megoldani a szegélyzsinór felfeszítését, és ha nekem így tetszik, akkor maradjak csak ennél. Meglátom majd, hogy egy darabig használom így a sárkányt, és utána milyen lesz. Rájöttem, hogy még egy teendőm van, mielőtt teljesen késznek nyilváníthatom a sárkányt, és ez pedig egy olyan dolog, amit ugyanazért felejtettem el, mint amiért a erősítésre nem gondoltam itt a kilépőélnek a standoff környéki részén, és ez pedig a jójóstopperek fölhelyezése. A jójóstopper az olyan trükkökhöz való, amiket én nem tudok egyelőre megcsinálni, és ezért különösképpen nem izgat, hogy rajta van-e a sárkányon, sőt még zavarni is szokott, hogy talajmunkánál beakad, de azért úgy gondolom, hogy az a komplett sárkány, hogyha ez rajta van. Ez egy HQ jójóstopper, amit csak föl kell pattintani a rúdra. Ezt így a Dacron alagúton keresztül még nem próbáltam, magára a rúdra szépen föl tud pattanni, és meglehetősen stabilan ül rajta. Tehát ugyan szokták az ilyeneket esetenként még egy kábelkötegelővel is rögzíteni, de én úgy gondolom, hogy erre jelen esetben nem lesz szükség, hanem csak ide kell pattintanom a helyére, és ez jól meg fog itt maradni. Ha meg mégsem, akkor maximum elveszítek egy HQ jójóstoppert, és majd valamikor pótolnom kell. És akkor most talán már állíthatom, hogy készen van ez a sárkány. Reméljük, hogy akad jó szél is a kipróbálására. Én a magam részéről borzasztóan kíváncsi vagyok. No, hát akkor ebben a hűvös, eléggé megbízhatatlan szeles, de legalább napos időben sort kerítünk az első field tesztre, meg esetleg berepülésre.
szeretnék majd még néhány kisebb változtatást csinálni, finomítást, de minden esetre, hogy teljes legyen a munka, most szeretnék készíteni hozzá egy szép tegesztett, szép tokot, amiben bele lehet csúsztatni, és aztán majd még azzal együtt beletenni a telepre kimenős tokba. Ehhez kitaláltam egy koncepciót, nem akarom túlbonyolítani, nem vagyok benne biztos, hogy marha jól fog menni a dolognak a szabása, varrása, lehet, hogy valami részletre nem gondoltam közben, de lényeg az, hogy lesz egy kis használható tok belőle. A tok ezzel elkészült, most már csak azt kell megnézni, hogy beleférje a sárkány. Lássuk, kicsit szűknek tűnik. Lássuk, hogy kivenni, mennyire lehet. De most azért jól össze van csomagolva, akkor a kivétel az nem gond. És ezzel a szelekótya sárkány teljesen elkészült. A videósorozatnak azért lesz még egy epizódja, amiben néhány apró, utólagos változtatást mutatok be. Addig
lehet velem együtt örülni az új sárkánynak, és persze ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.